Misi, a kis medvebocs. Élt egyszer egy kis medvebocs, Mackó Misi a neve. Mackó család fiacskája, igen vásott csemete. Egyik reggel szép ruhába öltöztette mamája, vendégségbe készülődött Mackó bácsi családja. Várj meg, fiam, szólt a mama, ülj le itt kint, édesem, szép ruhádra vigyáz nagyon, maradj csak a székeden. A medvebocs szót fogadott, Üldögélt egy darabig, aztán gondolt egy merészet. Ő ugyan nem marad itt. Mi baja lesz a ruhámnak? Tűnődött a medvebocs. Nem csinálok semmi rosszat. Néhány málnát bekapok. Bemászott a bokrok közé. Ó, de piros a málna. Ahogy tömte a pocakját, foltos lett a ruhája. Nini, egy szép madárfészek, vette észre Misi bocs. Megnézem, hogy kisfióka. Madártojás van-e ott? Ügyes fickó, egy-kettőre termett a magas fán. Jaj, de szúrósak a gajjak. Lett egy lyuk a szép ruhán. Ekkor lépett ki a házból Mackó anya és apa. Előttük állt Mackó Misi, Mackó család kisfia. Meglátták a szakadt ruhát, azt a málnás pirosat. Úgy döntöttek, büntetésként a rossz Mackó itt marad. Mackó Misi dohog, morog. Ha nem tetszik, elmegyek. Ti meg vesztek majd a boltban másik Mackó gyereket. Világgá ment. El is jutott egészen a kert végéig. Úgy gondolta, most igazán megbünteti szüleit. Sírhatnak majd ő utána. Keresik majd biztosan. Megbánják, hogy itthon hagyták. Megbűhődnek csúfosan. Üldögélt még egy darabig, aztán ezt is megunta. Gondolt egyet, hazaszaladt, visszament a barlangba. Most lepődött meg igazán, otthon várták szülei. Nem indultak el nélküle, mégsem tudták itt hagyni. Mackó Misi rájuk nézett, és a szülők értették. Megölelték, megcsókolták ezt a roscsont csemetét.